egészen nyugodtan meggyanúsíthatok azzal, hogy teljesen random a témaválasztásom, és ennek az egész csatornának igazából nincs semmilyen, nem is tudom, ilyen konzekvens tartalom vonulata, és teljes mértékben igazatok is van. Nagyon sokszor csak tényleg így én is így scrollozgatok így a hírek között, meg olvasgatom azokat, amik érdekelnek, és találok egy olyan hírt, amire tényleg azt gondolom, hogy ez valamilyen szinten nekem felkelti az érdeklődésemet, és ráadásul úgy gondolom, hogy nem biztos, hogy mindenki tud róla, akkor arra azt szoktam gondolni, hogy megpróbálom megosztani veletek, és ez most pont egy ilyen hír egyébként, ez nem egy jó hír, de nem is szeretném túlságosan túl dramatizálni az amúgy is eléggé dramatikus helyzetet. Az a lényeg, hogy egy országban, ami szerintem én úgy gondolom, hogy számunkra nem egy ilyen nagyon-nagyon ismert ország, legalábbis én nem sokat tudok róla, Zambiáról van szó, egy afrikai országról, és szerintem nem csak Zambiában, hanem Afrikában Kína elég komoly beruházásokat, meg mindenféle egyéb dolgot csinál. Természetesen fejlesztéseket is gondolom, ezt nem lehet így elhanyagolni, de én nem vagyok Kína szakértő, és nem is ástam magamat bele tulajdonképpen a kínai-afrikai kapcsolatokba, afrikai országokkal, hanem tulajdonképpen tényleg csak ezt a hírt így elolvastam, és ezt szeretném nektek elmondani, és erre így reagálni, meg elmondani a saját véleményemet ezzel kapcsolatban. Tehát először is, hogy mi történt. Az a lényeg, hogy Zambiában volt vagyis hát van, de azt nem tudom, hogy van-e még, egy nagyobb bánya, ahol, nem is tudom pontosan, most én is itt kicsit csalok, hogy mit bányásznak, rezet bányásznak, és a lényeg, hogy a bányászati hulladékot azt ugye nyilván eltárolják ilyen nagyobb tárolókban, amiket gátakkal nyilván megpróbálnak elzárni a környezettől. Csak az a probléma, hogy 2025. február 18-án az egyik ilyen gát az átszakadt, és ez a 50 millió liternyi mérgező savas bányászati hulladék, ez konkrétan így beleömlött egy folyóba, a Kafue nevezetű folyóba, ami nyilván én is itt ebben a hírben hallottam először. És először nyilván az emberek csak furcsa szagot éreztek, aztán elkezdtek ráeszmélni, hogy valami gond van, mert a víz elkezdett elszíneződni. Aztán szépen egy éjszaka alatt konkrétan kihalt a halállománya a folyónak, a madarak megdöglöttek, így körülbelül a gátszakadástól körülbelül vagy a gát áradástól egy ilyen 100 kilométernyire, 100 kilométeres körzetben a folyásnak lefelé, úgyhogy ez egy elég komoly dolog. És a másik pedig az, hogy ennek a gyárnak a környékén nem messzire tőle van egy Kitwe nevezetű város, ahol 700 000 ember él. Most gondoljatok bele, hogy azért például egy magyar országi viszonylatban 700 000 ember az elég nagy város, és Japán viszonylatban, ahol én élek, az egy 500 000-es város, nem mondhatnám, hogy túl nagy, de ha arra gondolok, hogy ennek a városnak konkrétan a víz ellátása megszűnt. Az ivóvíz ellátása megszűnt, és hogyha így ebbe belegondolok, hogy mondjuk itt most, ahol élünk mi Himejiben, vagy például ahol éltek ti, mondjuk Magyarországon, még ha nem is Budapesten, de nagyobb városban, bármelyik nagyobb városban, megszűnik a vízellátás. Konkrétan, és nem úgy, hogy mit tudom én, valami kis probléma, amit meg kell szerelni, vagy ilyesmi, hanem beláthatatlan ideig nincs víz. Bye. Ennyi. És nem csak az, hogy nincs ivóvíz, hanem konkrétan nincsen mosásra, WC lehúzásra, semmire, beláthatatlan ideig. Gondoljatok bele, ott vannak az otthonaitok, és egész egyszerűen én el sem tudom képzelni hogy ez mekkora katasztrófa. Hogy azt gondolom, hogy lehet, hogy már az én életemben nem lesz többet ivóvízünk ebben a városban. Tehát egész egyszerűen el kell költözni. De az a baj, hogy ki az, aki megveszi az ottani ingatlanomat? Ki az, aki oda fog költözni, vagy milyen cég az, aki megveszi az én ingatlanomat? Tehát igazából egyszerűen egy lehetetlen padhelyzetben vannak. Jó, természetesen lehet, hogy mondjuk mit tudom én, meg tudják oldani, hogy az elkövetkezendő pár évben mondjuk már visszatérjen a vízszolgáltatás, de mondjuk én egyébként, nem tudom. Meg aztán persze nyilván a folyó az megy le, csak az a baj, hogy ez az egész beáramlik a mélyebb víztározókba, és egész egyszerűen megfertőzi az egész környezetet.
Szóval nem tudom, lehet, hogy aztán visszatér nekik a ivóvízszolgáltatás, de aztán tényleg lehet, hogy csak én dramatizáltam túl, de szerintem nem hiszem, hogy az emberek mondjuk egy év múlva teljes nyugodtsággal fogják kinyitni a csapot, és megisznak belőle egy kis vizecskét. Aztán valószínűleg, hogy elkezdenek terjeszteni majd vízszűrő állomásokat, meg majd vízszűrő készülékeket az otthonokba, és akkor majd talán így vissza tudják állítani azt, hogy az emberek tudjanak inni, de az biztos, hogy nem lesz mindenki természetesen nyugodt. Ilyenek történnek. Nem tudom, hogy biztos, hogy ti is emlékeztek, hogy szerintem talán egy 15 éve volt a magyarországi ajkai vörösiszap szituáció. Na, ez egy hasonló történet volt, ott is tulajdonképpen a nem tudom, alumínium vagy bauxit bányának az iszapja az szépen így beleáramlott a folyóba, és az is valami hihetetlen károkat okozott. Úgyhogy ez megtörténik, és itt most nem feltétlenül arról van szó, hogy Kína a gonosz mumus, és elárasztja Afrikát a mérgével, egyáltalán nem erről van szó, ez nyilván egy baleset volt, tehát ezt ők sem így akarták, meg ők sem így tervezték. Csak felmerült bennem az a kérdés, hogy tehát Kína tulajdonképpen egy teljesen idegen országból kibányász dolgokat. Mit mondjak? Üzlet. Kötöttek egy üzletet, az ország engedélyt adott rá, nem tudom, hogy a lakosok erről mit gondolnak, de valahogy megoldották, és mármint, hogy az állam, és úgy gondolták, hogy nekik ez nyereséges lesz, tehát gondolom ott is a fene tudja, hogy mennyi pénz csusszant innen, oda, meg onnan ide, de mondjuk azt, hogy jó hiszeműen, hogy az állam érdekében kínai fejlesztéseknek a reményében azt mondták, hogy jó van, tessék, vigyétek, mi úgyse tudjuk kibányászni, mert nincsen hozzá technológiánk, nincsen hozzá emberünk, itt van, vigyétek, csak adjatok nekünk cserébe pénzt, vagy fejlesztést, vagy akármicsodát. Ezt még teljesen meg is tudom érteni egyébként, de amikor történik egy ilyen szitu, akkor ugye felmerül az emberben, hogy ez nem a mi országunk, tehát ez nem a mi fiunk, borjunk, hanem egész egyszerűen ez egy idegen országnak nem is tudom, hibája, vagy problémája során történt ez velünk. Ugye a vörösiszap, ajkai vörösiszap esetében ez nem egészen így volt, mert ez egy magyar vállalat volt. Ott nem volt úgymond kit okolni tulajdonképpen idegen nem tudom, károkozót keresni, hanem ez egész egyszerűen ez volt. De azért itt tényleg azért benne van ez is, hogy esetleg az ambiaiak joggal érezhetnék mondjuk azt például, hogy ez nem biztos, hogy megtörtént volna, hogyha nem lett volna itt ez a bánya. Sőt, akkor biztos, hogy nem történt volna meg nyilván. Úgyhogy biztos vagyok benne, hogy van egy ilyen érzés bennük is. A másik pedig az, hogy azért nem hiszem, hogy Kína egy számukra kedvezőtlen bizniszbe vállalt volna, tehát az a baj, hogy kicsit úgy érezheti az ember, hogy azért itt történik egyfajta kizsákmányolás így az afrikai országokkal szemben, mert ugye ott nem nagyon tudnak fellépni, nem nagyon tudnak nemet mondani, és az a helyzet, hogy gondolom nincsenek is olyan anyagi helyzetben, meg olyan gazdasági helyzetben, hogy azt mondják, hogy kösz, de el vagyunk mi itt magunktól, majd megoldjuk, hanem azt mondják, hogy jó, hát akkor gyertek, most mit tudunk csinálni, jobb, mint a semmi. Úgyhogy ez a hír egy kicsit így keltett az érdekesemet, hogy felkaptam rá a fejemet, hogy ez egy eléggé szörnyű szitu, és ja igen, és hát ennek az egésznek az utózöngése az, hogy a cégnek a vezetője, a kínai vállalatnak a vezetője felajánlotta a bocsánatkérését, ami hát ugye szarnak a pofon, tehát mit csinálnak azzal, és természetesen biztosította talán a kínai állam, vagy ez a cég, egyébként a kettő szinte egy és ugyanaz, hogy segítkezni fognak, vagy teljesen ingyen és bérmentve bevállalják azt, hogy helyrehozzák a károkat, csak az a baj, hogy ha tényleg ez az egész így beszivárog így a mélyebb víztározókba, meg mit tudom én, hosszú távú károkat okoz, akkor azt nem tudják helyrehozni, tehát ott már nincs mese, hanem az úgy marad. Úgyhogy felmerülhet a kérdés, hogy jó-e az, hogy országok átmennek másik országokba, és ott teszik tönkre a környezetet. Egyébként csak úgy megjegyzem, hogy azért ez Kínának a példáján is felmerülhet, mert hát ugye nem Kína kezdte el ezt az egészet, ha jobban végig gondoljuk, nem Kína találta ki, hogy kitelepíti a nem tudom, gyárait meg a bányáit külföldre, hanem
Kínába lettek telepítve ezek a gyárak, ami persze aztán végül utólag nem jött rosszul Kínának, de hát a környezetszennyezéssel kapcsolatban azért ott voltak gondok, meg vannak most is szerintem. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez talán most egy ilyen kis tanulság, vagy ébresztő lehet talán az afrikai országoknak is, hogy lehetséges, hogy nem feltétlenül mindig a rövid úton gyorsan befolyó változtatásokra, vagy a zsebbe csúszó pénzekre érdemes hagyatkozni. Úgyhogy nem tudom, mit gondoltok ti erről, hogy szerintetek oké az, hogy az emberek, vagyis hogy az országok így úgymond kiviszik a dolgokat a másik országból. Tudom, hogy erre millió egy példa volt a történelemben, és a jelen napokban is megtörténik, tehát nem gondolom én sem azt, hogy ez most egy rettenetesen egyedi eset, csak az, hogy ti is, hogy mit gondoltok, hogy megéri, oké? Vagy jó ez? Hogyha van egyébként olyan hír, amit gondolnátok, hogy ti is szeretnétek, hogy megosszak másokkal, vagy esetleg úgy gondoljátok, hogy érdekes lehet másoknak, akkor nyugodtan küldjetek nekem linkeket akár, vagy ilyesmi. Akár e-mailben is egyébként szerintem tudtok, megtaláljátok az e-mail címemet a csatornán. És kíváncsian várom egyébként tényleg, hogy ti mit gondoltok erről az egész szituról, egyáltalán hallottatok erről az egész szituról, mert eléggé kemény tényleg az, hogy egy ilyen nagyvárosnak a lakosságát tulajdonképpen így gajra vágta ez az egész. És nem tudom, hogy a magyar hírekben ez megjelente, kíváncsi vagyok, hogy mit mondtok. És hogyha gondoljátok, és tetszett, ha úgy gondoljátok, hogy ez egy érdekes hír volt, és szeretnétek még ilyet hallani, akkor nyomjátok meg azt a feliratkozás gombot, meg nyomjátok meg a lájkot, meg mit tudom én. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és reméljük, hogy szerencsétleneknek ott Zambiában valahogy így helyreáll egy kicsit a világ, meg a békesség, és reméljük, hogy Kína azért tényleg összeszedi magát egy kicsit ezzel kapcsolatban. Szerintem van rá keretük, hogy azért oda vigyenek egy pár adag víztároló, nem tudom, milyen víztank teherautót, úgyhogy reméljük, hogy ez már történik. Amúgy kerestem így az interneten ezzel kapcsolatban híreket, de megmondom őszintén, hogy nem nagyon találtam. Úgyhogy ha találtok valamit, vagy tudtok egyébként egyéb fejleményeket erről, akkor azt is írjátok meg. De minden esetre jelenleg szép napot kívánok nektek, és tiszta ivóvizet, ami az egyik legfontosabb ebben az életben, meg jó egészséget, és szép napot. Bye bye.